Magyar tündérmesék. A piros cipő. Egy apró faluban élt egy gyönyörű kislány, Karen. Az édesanyjával egy picike kunyhóban laktak. Karen szegény kislány volt. Még cipője sem volt. Facipőt hordott, amit az édesanyja készített neki. A cipő kemény volt, így felsebezte Karen lábát. Karen édesanyja nagyon beteg lett. Karen minden szabad percében róla gondoskodott. Egyszer éppen hazafelé tartott, amikor talált egy pár piros cipőt. A doboza a járda mellett volt. Karennek megtetszett a cipő, ezért úgy döntött, hogy hazaviszi. De az édesanyja nem igazán örült a piros cipőnek. Karen, semmit sem szabad felszedni az útról. Mert valaki másé lehet, ez lopás. Valaki talán most is keresi ezt a piros cipőt. Legközelebb legyenek óvatosabbak. Aki kapja, marja. Ó, Karen, ne makacskodj, édesem. Szegények vagyunk, így nem tudok neked szép cipőt venni. De a nélkülözés sem kényszeríthet rosszra minket. Ígérd meg, hogy sosem fogod felvenni ezt a cipőt. Karen elszomorodott. Nem akarta összetörni az édesanyja szívét, ezért megígérte, hogy sohasem veszi fel a cipőt. Telt az idő, de Karen még mindig csak a szép cipőre gondolt. Anya nem értheti ezt. Azért volt ez a gyönyörű cipő az út mellett, mert már senkinek sem kellett. Egy héttel később Karen édesanyja a betegsége következtében elhunyt. Karen nagyon-nagyon szomorú volt. A kislány szokatlan dolgot tett. A piros cipőben ment el az édesanyja temetésére. A temetésen mindenki Karen lábát nézte, de őt ez nem érdekelte. Imádta a cipőjét. Ekkor egy idős néni kocsija hajtott el a temető mellett. Az idős néni nagyon kedves volt, amikor megtudta, hogy egy kislány árva lett, úgy döntött, örökbe fogadja Karent. Ó, szegény gyermek! Gyere velem! Lakhatsz nálam, és mindig lesz mit enned. Tanulj szorgalmasan, és szerez nevet magadnak. Ó, mi van a lábadon? Miért ezt vetted fel édesanyád temetésére? Olyan csúf! Fedd le! Nem! Én szeretem! Az enyém! Ó, gyermekem! Ne makacskodj már! Majd én veszek neked szép új cipőt! Az idős néni levetette Karennel a piros cipőt. A kislány nagyon szomorú volt az elvesztése miatt. Az idős néninek nem voltak gyerekei. Saját lányaként bánt Karennel. A kislánynak saját szobája volt. Új ruhákat kapott, valamint egy új cipőt is, azonban ez kék volt. Karennek hiányzott a piros cipő, csak arra tudott gondolni. Miért nem engedi meg senki sem, hogy a szép piros cipőmet hordja? Egy nap fel fogom venni, senki sem tilthatja meg nekem. Teltek az évek, és Karen felnőtt. Gyönyörű fiatal lány lett belőle. Ám az évek múlásával egyre makacsabb lett. Sok gond volt vele. Ezt nem eszem meg! Rist! Kérek! De hát már elkészítettem neked a finom ebédet. Megkóstolni is sem akarod? Nem. Akkor inkább éhezem. Az idős néni szerette Karent, és nem akarta, hogy a lány éhezzen. Mindig teljesítette a lehetetlen követeléseket. Telt az idő. Karen ruhái rövidek, a kék cipője pedig szűk lett. Az idős néni tudta, hogy Karennek új ruhákra és cipőre van szüksége. Ahogy beléptek a cipőboltba, Karen megpillantott egy csillogó piros cipőt. Ó, kiskoromban pontosan ilyen cipőm volt. Ezt akarom. Ó, megint a piros cipő. Karen, olyat válasz, amit mindig hordhatsz. Mi lesz, ha temetésre kell mennünk?
oda nem jöhetsz piros cipőben? Tiszteletlenség lenne. Kevés pénzem van, itt csak egy cipőre futja. Különben gyalog kell hazamennünk. Nagyon fáj a lábam. Alig tudok menni. Azonban Karen annyira örült a cipőnek, hogy meg sem hallotta a nénit. Nem érdekel. Tetszik, úgyhogy ezt akarom. Ha nem veszed meg, akkor életem végéig mezitláb fogok járni. Ne makacskodj már, édesem! Egy napon bajod lesz belőle. Karent ez nem érdekelte. Az idős néninek meg kellett venni a piros cipőt. Egy fekete cipőt is vett a lánynak. A néninek nem maradt pénze. Ezért gyalog kellett hazamenniük. A néni az egész utat a fájdalomtól összegörnyedve tette meg. Karen viszont táncolt, repült, mint a szél, kacagva, énekelve, tudomást sem véve a néni fájó lábáról. Másnap a néninek egy temetésre kellett mennie. Karen, temetésre kell mennem a városba. Gyere velem, de ne a piros cipőben gyere. Tiszteletlenség lenne. Karen bement a szobájába, és ránézett a fekete cipőre. Aztán a piros cipőre nézett, és inkább azt vette fel. A szoknyájával eltakarta a lábát, nehogy a néni észrevegye a piros cipőt. A temetésen mindenki Karen lábát nézte. Azt pletykálták, hogy a lány nem tiszteli a halottakat. Valaki elmondta az idős néninek, hogy mi történt. A néni nagyon dühös lett. Megragadta Karen kezét, és kirángatta a lányt a temetőből. Te makacs lány! Mit tettél? Kértelek, hogy ne ezt vedd fel! Miért nem fogadsz szót? De ez az én cipőm. Oda veszem fel, ahová csak akarom. Egy arra járó idős katona szemtanúja volt a jelenetnek. Ahogy az idős néni és Karen a hintó felé mentek, a katona odament a lányhoz, elé térdelt, és azt súgta a cipőjének. Légy makacs, ahogy a gazdád, sose hagyd abba a táncot! A katona megpaskolta Karen lábát. Ó, uram, álljon fel, mit csinál? Ó, én csak megcsodáltam kegye gyönyörű tánccipőjét. Igen, kitűnő táncos lehet. Karen nagyon boldog volt. Meg akarta mutatni a katonának, hogy milyen jó táncos. Tett pár tánclépést, mielőtt beszállt volna a nénivel a hintóba. De... Ó, miért nem tudom abba hagyni? Miért jár még a lábam? Mi történik velem? Ó, Karen, mit csinálsz? Azonnal gyere vissza! De Karen már messze járt a hintótól. A piros cipő többé nem hallgatott rá. Megmakacsolta magát. Az erdőbe vitte Karent, majd fel a hegyre. Csak táncolt és táncolt. Karen lába nagyon fájt. A háta is hasogatott a tánc miatt. Nem tudott enni és aludni. Hiányzott neki a ház és az ágya, de leginkább az idős néni hiányzott neki. De a cipő nem állt meg. Éjjel-nappal csak táncolt. Ó, segítsen valaki! Olyan fáradt vagyok! De senki sem tudott segíteni neki. Karen félt. A cipő a tüskés bozótba vitte a lányt. Karen lába már nagyon fájt. Karennek végül sikerült levenni a cipőt. Hiába vette le. A cipő továbbra is táncolt. Karen lába súlyosan megsérült. Csak egy botra támaszkodva tudott állni. Annyira fáj! Úgy fáj a lábam! Haza akarok menni! Karennek sikerült hazajutnia. A piros cipő pedig követte. Az idős néni nagyon örült Karennek. Ételt főzött neki, majd lefektette pihenni. Másnap Karen el akart menni a piacra. De ahogy kinyitotta az ajtót, megpillantotta a piros cipőt a küszöb előtt. Táncolt, és nem engedte ki a lányt a házból. Karen és az idős néni is meglepődött a táncoló cipő láttán. Karen rádöbbent,
hogy ez az ő hibája. Nem kellett volna olyan makacsnak lennem. Éppen olyan makacs voltam, mint a cipőm. Nem hagyhatom el a házat, nem mehetek iskolába, piacra, sehova sem mehetek. Úgy sajnálom. Most mihez kezdjek? Ó, édesem, imádkozz azért, hogy a varázscipő eltűnjön. Ha tényleg sajnálod azt, ahogy viselkedtél, az imád meghallgatásra lel. Karen így imádkozni kezdett. Éjjel-nappal imádkozott. Amikor kinyitotta a szemét, meglepetten látta, hogy az idős katona áll előtte, akivel a faluban találkozott. Gyermekem, örülök, hogy megtanultad a leckét. Végre feladtad a makacságodat. Így a cipő is feladhatja. Ahogy kimondta a szavakat, a katona eltűnt, és a piros cipő is. Karen és az idős néni végre boldogságban és békében élhettek. Karen úgy döntött, hogy szorgalmas lesz, és soha többet nem engedi az életébe a piros cipőt. Ne makacskodjatok, gyerekek, mert egyszer baj lesz belőle.